esetükben, tehát szekérrel voltak befogva aztán az ökrök, illetve utána következtek aztán a tehergépjárműves korszakok és tehergépjárművel történik a szanyagszállítása. Az ökröknek ugye ott van még szerepe, ami mellett állunk is, hogy passzolták az ökröket, ilyen brükki, köves talajvízök mellett az ökrök lábujjai, körmei jobban mondva elkoptak volna, és ugyanúgy, mint a lovakat passzolni kellett. Ami érdekesség, hogy mivel párosulni hatás az ökör, és két lábúja van, két passzót kellett ráverni egy lábára, tehát mindegyik körömre külön-külön. Nem egy T-alakú passzó volt ez, mint a lovak esetében, hanem egy csepp formájú kis félkör alakú passzóról van szó. Mivel nem volt szabad összefogatni a lábújukat, ezért volt szükség, hogy külön-külön verjék rá a passzót a lábukra. És hát ugyanúgy természetesen a szanyag szállításában működött közre a vasút is, amire ma már turisták is rájöhetünk, és ami az egyik legjobb látványosság itt a Talajkadaiban.